Apollo, Várjál, veszem, végig vettem az eleget. Kérdezzek egy mikor volt utoljára nőre? Mikor volt Pina? Mikor volt utoljára? régen volt meg sokkal. Mikor volt? Hány éve volt? Ebből beszélgetés lesz. Volt már éve? Egy éve? Mikor? Tavaly? Jövő héten valamelyik bubokkal. Ne hülyéskedj. Becsó. De ez egy jó válasz volt, hallottad? Beszéljen, mi volt a telefonfülkém? Nyali, topi, lé. Dugi, Laci bácsit leszoktan, nő? Az miért? Működött a szerkar először? És biztos, hogy nő volt, nem egy kecske, vagy? Csak kérdezem. Olyan tüzes pinalja volt. Milyen? Sajnos. Milyen? Tüzes pinalja. Tüzes. Laci bácsi! Lehet, hogy egy tüzelő kutya volt, nem? Hülyeségeket kérdez. Csak kérdezem, oknyomozó Persze, nő volt. Oknyomozó riport. Persze. Édesapám, megnézted a homlokra. Üsse meg az úristen, üsse meg! Laci bácsi, üsse meg azt a trógert! Csak kérdeztem. Jobb kézről egy sallet adjon neki. Egy maflást, igen. Laci bácsi, voltak tanúk? Ilyen hülyeséget kérdez. Adjon neki egy pofon. Laci bácsi, üsse már meg, az Isten áldja meg! Én szívesen vennék öntől egy pofon. Adjon neki egy behintő parasztát. Hát akkor jobban húz. Egy jó kutya, jobb lenni. Ő neki se ártana már egy. Nekem Na jó, ezt kivágjuk. kettő se ártana, nem ugye? Jó? Apám. Bocsáss már meg. Söröl? Jó, Laci bácsi. Nagyon jó. Ennek már. Menjen aludni. Ó, én nem köszönöm szépen. Hát mi a kutya? Kossuth Lajos, azt üzente. Nem bajom. Nem, vagy iszok, vagy dohányzom. A kettő együtt nem megy. Hogy? Szex az már ki is maradt. Ez jó kérdés, ez jó. Vagy iszik, vagy dohányzik. Basszeg. Nem is kell fél. Milyen jó az a sokkal, semmi nem látszik a pofádból. Véradó ember. Na, hát akkor most ezt a... Na most aztán. Laci bácsi. Mikor eszünk már? Mindjárt. Ilyes Azt vagy. már iszom, aztán menjünk haza. Egyik. Szerintem parasztkóbász kenyérre. Hagymával. Kóbász meg kenyér. Különbözően a kajások. Meg később. Majd holnap. Majd eljön holnap ebédre. Erzsi van ilyenkor alszik. Jó, Erzsi már biztos alszik. Majd holnap. Nem, persze. Az is megvolt az Erzsi. Éten mondok. Nem pletykálunk. Megvolt az Erzsi. Na. Mindenki leállja. Hálós vagy Peti? Hogy? Nem pletykálunk. Jó van. Majd holnap. Elküldöm azt a kazettát, befisálsz a röhögéstől magadon, simán. Csepelen bazd meg, amit lerendeztél. De nem mutasd meg. Enik. Na ezt is elküldöm anyunak. Te az Imrénát nem tudod el? Még egyet. Meg a Farinák rákávé. Zoom, most megy az im zoom, igen. Rákávé, Farinák. Na ez kész. Na ez árulkodó jel. Az úgy jó? Ja, nem mutatod. Menjél tovább, hallod? De drága. Jó van.
Basz a TS vagyok. Meg kell gyújtani. Ezt még megiszom. Laci bácsi, köszönjön el! Csókolom! Jó estét kíván! Jó Isten áldja meg! Neked csókolj meg, vetted boldogságot, Király az öreg, az és betart. egy a kívánságot, Nem utasson be nekem! Mi az az egy? a végső kívánság. Laci bácsi, jössz! Mondja el, Laci bácsi, mi a végső kívánsága? Maga volt. Szerelmes vagyok, Ne dalba mondja el. Ne mondja el a frankot! Mondja el, dalba mondja el. majd de úgy szeretsz már a lényeg. Az Isten áldja meg, ne félre beszéljen! Hát. Ne, dalba mondja el. Na, akkor... Laci bácsi volt már szerelmes. Én? Igen. Éne. Nekem még olyan ki annyira nem amány én. Na de miért nem? De miért nem? A sorsom jó itt minden idegen. Más föld, más táj, más nép, más föld. Már csak akkor lehetnék. Őrület. Ha azt kérdezem Laci bácsitól, hogy miért volt? Fényes májusok, muskát nincs ablakon, hozzátok Kérdezzél mást. minden áll. Ott, ahol él anyám, Megőrülök. ott van az én hazám, ott lennék. Kérdezem, mikor volt utoljára orgazmusa? Laci bácsi arról beszéljen. Laci bácsi, oknyomozó riport van. Nem lehet. Kuszkol, Kussoljál! Kussolok. Na! Laci bácsi, dugásról van szó. Isten nyugodjon. Szent asszony. azt mondom, én mindenkinek a jó Isten hallgatnak odomra, mindenkinek olyan éget, amire legyen, mint nekem. Ezzel én is így vagyok, csak viszont egyet mondjon meg a Laci bácsi, hogy Mikor dugott a utoljára? rosszabb, nem, a rosszabb az mi? Hogy a rosszabb vegye meg, azt nem mondjam. Ezt emlékezzen. Én mondtam a szájnak, hogy a rosszabb vegyen meg. Azt nem szabad mondani. Ne énekelje el az Úristen! Mondja meg, hogy mi a rosszabb. Rosszabb soron van bennünk a kutyának, mert a kutya elbújik Nekem még van söröm. szénában. Peti, van még söröm. Jó, nem számít. Köszönöm szépen. Kocsmáros most fog lökni. Hogy volt az utolsó orgazmus a telefonfülkében? Melyikben? Hát a telefonfülkében által kielégített egy nőt. Ez hogy volt? Melyikben? Laci bácsi, beszéljen már félre. Azt mondta, hogy a telefon volt egy jó répázás, azt jó meg. Hát, a pakkenból. És az hogy történt? Mondja el. Szobkörű volt. Szobkül! A már szobkörű volt. És ez hogy történt? Ki lehúzta a sticset és azonnal? Éppen szobkörű volt neked. Megállod ezt. És hogy kezdődött? Mondja már el. Szép a mindjó De meg. ne dalban, hanem úgy általában, úgy szóban. Prózában. Nyáriba. Hogy volt, Laci bácsi? Prózában mesél. Lehúzta a slicét a Róza. hölgy? Laci bácsi, mondja már el nekünk, hogy... Áj, Hát de miért nem? Hát ne szégyelje, legyen rá büszke.
legyen rá büszke. Kérdezd meg anyut, akkor ismerem. Nem akarom. Nem akarja, akkor nem mondja. De nyugodtan Azt elmondhatja. mondta az öreg, Senki nem látja. Tiszteletben tartjuk a kívánságát, nem mondja. Na de hát az, egy ilyen filigrán öreg ember szégyeli, hogy Akkor is elmondom, ott Nem mondja el. most már csak azért is mondja el. Ha nem akarja, nem mondja el. ne, Ha nem akarja, Mondja el, mondja el. na akkor mondja. Na akkor mondja. igen, Tessék rám figyelni, és úgy mondja el. azt a szép pillanat, mikor ura bújt, aztán kis Charlie Gerezni. Nem áll az eszem. Na Bartók Béla nem nótákat gyűjtnek itt a frankot gyűjtjük. Nem? Hát de, Na, azt mondom. Hogy volt ez, Laci bácsi? Hogy volt? Hogy volt? Charlie Gereznek, sok na az Isten áldja meg, ott van az idő. Péter, köszönjük szépen! Most akkor lesz ám, aztán elezd el a hajam. Na Laci bácsi, a jó Isten áldja meg, aztán még vagy 40 évig. Köszönjük! Ilyen ez a tófürdő, egy ilyen fej. Na, azt mondja, hogy ragadt-e pinaszőr a foga közé, vagy sem? Na, egy szép nyalas, már Többet ér, mint egy jó baszás. Szép, fekete pillanat, mikor szép nyasz. Érti a beszédet. Meg volt. Érti De a azt hiszem, Ó, rossz sebbeket, bizony az. de a királyság meg a nő, úgy kicsalni Gerezni. Mikor már rendesen lemegy, aztán Na, Figyelj, sehogy sem. Laci bácsi, az Isten áldja meg a jó életet, magát. Kedves egészségére. Kedves egészségetekre! Meg a Szárinak is. Ő nem tud inni, mert fogja Én ezt a nem hülye iszom. kamerát. Ezt veszem? Kockintozzak, tessék meginni. hello, De nem az Egészségére. Laci bácsi, csak itt van felé. Felét. egy szolgált, Jaj, hozok egy magának. egy szolgált. Te hova vagy? Tati! Szolgált. Ügy, Zóri! Adjon már egy Én oda vagyok ő. Tehát mi a Marha jó! Sapkára megy. Marha rájukám volt! sapka. Jaj, 5, 7. sapkára megy. Marha jó! Nem rájukám, marha jó! 3, 4, 5, 6. Senki nem. Marha jó! Ne, várjál, Ő agyon akarta ütni, ő agyon vágla. sapkába játszik. Agyon ütlek, hogy nem vegyem meg. Marha jó! Most nem hadd el. Most megnyilván? Csak mindig egy nem Figyeltem? 4. Jöjj a Laci bácsi. Tegye a pohárhoz. Négy, Idegesek vagyok. az három, amilyen három volt. Én még nem mondtam. Én még nem mondtam. Biztos vagyok benne. Gabi, ő volt. Ilyen tudod legalább. Egy rá megy. Gondolkodnak? Akkor egy hétre jól néz. De most csak három. Akkor meg 6 hét. 5. Hát ha kettő van, akkor öt. Akkor igen. Megint hat, az meg, megint hat. Mutasd mennyivel. De az előbb nem volt semmi, bazd meg. Az öreg csal. Azt mondja, hogy három nálam van. Nem jött senki megint, nem gyere. Az öreg csal. Én csalom. Jaj, de drágán, szépek vagytok, úgy van. Akkor soha ne fog meg. Én nem tudtam meg. Mit csináltad? De nem, följuttál hozzáért, és az a véletlen múlt, hogy nem jutottalak, de most bocsánat. Miért? A nyakam ott senki nem. Volt egy ilyen. És ha én vagyok, 3 vagy